Sándor Zerinné zongora játéka nyitotta Nagy Zsolt Csaba versek című kötetének bemutatóját a Sinka István Városi Könyvtárban. A szerző Nagy Zsolt Csabára, aki alig 26 évesen váratlanul halt meg, Füredi Józsefné pedagógus és Pál Lászlóné volt középiskolai évfolyamtárs emlékezett. Kötetét Szító Sándorné, Anna Dányi Zoltán olvasókör vezetője mutatta be. A tőzsgyökeres debreceni Nagy Zsolt Csaba már a középiskolában írt verseket. 1967-től rendszeresen jelentek meg írásai a Hajdúbihari Naplóban, később a Nógrád című labban. Ez Nagy Zsolt Csaba kibővített verses kötete, versek címmel. Ennek volt 9 évvel ezelőtt ez előzménye, a Nagy Zsolt Csaba Szent János Bogárnyi Világ című verses kötetét mutatta be a könyvtár. Nagy Zsolt Csabánét ugye mindenki ismeri, mert ő volt itt az elődöm, a olvasószolgálatos könyvtárosi felnőtt könyvtárban. Csabával fiatalon kezdték pályakezdő éveiket, tehát a szokásos klasszikus forma, a népművelési könyvtár szakot végezte el Csaba, és a kolléganő Erika pedig ugye a felesége lett, csak hát egy tragikus körülmények között fiatalon elhűnt költőről van szó, és Erika azt vállalta, hogy mivel Csabának van egy olyan verse, ami arról szól, igen borús hangulatban, hogy őről a senki és semmi nem fog már megemlékezni, ez majd el is hangzik az olvasókör tolmácsolásában. Erika megfogadta, hogy a Csaba emlékét, egyébként is őrzi a volt férje emlékét, plusz a szellemi munkásságát is megőrzi. A versek című kötet az író több mint 100 költeményét tartalmazza. A könyvbemutatót Kovács Adél versmondásai színesítette, aki Nagy Zsolt Csaba, amit nem lehet elfelejteni című szerzeményét adta elő.